Én Csilla vagyok, és ez itt a Plain Hungarian Podcast magyarul tanulóknak. A mai epizód témája a sakk. Amikor ezt az epizódot készítem, szeptember eleje van, és a sakk olimpia szeptember 10-én kezdődik. Idén Budapesten rendezik meg. Egy kedves klubtag, Rafael javasolta ezt a témát, amit köszönök neki. Én sajnos nem tudok sakkozni, nem volt, aki megtanítson, de most utána olvastam a sakk történetének, és nagyon sok érdekességet megtudtam róla. Ezekről fogok ma mesélni, és megismerheted Rafael és mások történeteit is a sakkozással kapcsolatban. Ha szeretnéd elolvasni a podcastot, megkapni az angol-magyar szólistát, és az összes linket, amit berakok majd az epizód átiratába, és szeretnél magyar órára jönni hozzám, akkor csatlakozz a klubomhoz a Kofin. Szeptemberben több új izgalmas dolog is lesz, szinte minden héten tudunk online találkozni és együtt tanulni. A linket megtalálod a podcast alatti leírásban. Szóval kezdjük szerintem ott, hogy mikortól létezik a sakk. A legelső bizonyíték a sakk létezésére egy 868-ból származó könyv Indiából. Utána találtak egy arab könyvet is, majd innen terjedt el Spanyolországban, utána Olaszországban, végül egész Európában. A sakknak volt az 5. vagy 6. században egy perzsa változata. Ez nekem nagyon tetszik, mert azt mondják, itt a bábuk smaragdzöld és rubinvörös színűek. A mai futók helyett elefántok voltak benne, és a vezért vazírnak hívták. Európában változtattak pár dolgon, mivel nem ismerték például az elefántot, ezért lett itt futó helyette, de Franciaországban például ez a bolond vagy bohóc lett, vezér helyett pedig királynő. A sakk annyira elterjedt, hogy a 7 lovagi készség erény között is szerepel. Elvárták a lovagoktól, hogy tudjanak lovagolni, úszni, nyilazni, vadászni, verset írni, vívni, és hát sakkozni is. 1300-ban készült egy sakkönyv, ami állítólag olyan népszerű volt, mint a Biblia, és nagyon sok nyelvre, például olaszra, franciára, angolra, németre és svédre is lefordították. Eredetileg latinul volt írva. Magyarországon több helyen is találtak 14-15. századi sakkfigurákat, és egy sakk asztal darabjait is megtalálták. Lehet tudni, hogy Károly Róbert magyar király Jánosnak, a cseh királynak sakkészletet is adott ajándékba. A sakk történeténél maradva azt találtam, hogy 1924-ben rendezték az első nem hivatalos sakk olimpiát, 2 évvel később éppen Budapesten rendezték meg újra, amit a magyarok nyertek meg, aztán az első igazi hivatalos olimpia 1927-ben Londonban volt, amit szintén a magyarok nyertek meg. A sakk olimpiát egyébként nem az olimpiával egyszerre szokták rendezni. Visszatérve a sakk népszerűségére, találtam egy csomó híres vagy fontos magyar embert a történelemből, akik szerettek sakkozni. Felsorolok közülük néhány olyat, akiknek a nevéről a magyar gyerekek biztosan hallottak az iskolában, hát ha van köztük olyan, aki téged is érdekel. Szóval híres magyarok, akik szerettek sakkozni, politikai szereplők közül II. Rákóczi Ferenc, Bem József, Széchenyi István, Kossuth Lajos, Klapka György, Klebersberg Kuno és Kádár János, írók, költők közül Zrínyi Miklós, Petőfi Sándor, Karinti Frigyes, Nagy Lajos, József Attila, Erkel Ferenc, tudósok, Szentgyörgyi Albert, Bolyai János, Bláti Ottó.
Találtam egy olyan érdekes sztorit, hogy egy Kempelen Farkas nevű ember feltalált egy sakkozógépet. Ez egy szekrénynek tűnő valami volt, hozzá egy emberfigura, ami úgy nézett ki, mint egy pipázó török varázsló. Kempelen azt mondta, hogy ez a gép tud sakkozni, sőt olyan jól sakkozik, hogy még a Huszár útja nevű feladatot is meg tudja oldani. A gép tényleg tudott sakkozni, Európában sok helyre elvitték, és még Amerikába is elment, de végül kiderült, hogy belül egy igazi ember volt, egy profi sakkozó, és mágneses volt a sakktábla, így látta, hogy mi történik a sakktáblán. Minden esetre ez egy jó kis történet. Na és egy másik dolog, ami tetszett, volt egy olyan világbajnokság, ami 1 évig tartott. Volt 2 sakkozó, Karpov és Kasparov, akik sehogy nem tudták egymást legyőzni. A világbajnokságon 6 győzelemig akartak játszani, de fél évig egyiknek sem sikerült megszerezni a 6 győzelmet, ezért félbeszakították a mérkőzést. A félbeszakít azt jelenti, hogy szünetet tartottak. Szeptemberben kezdődött a verseny, februárig játszottak, aztán februártól következő év szeptemberéig szünet volt. Utána megint versenyeztek, és végül Kasparov nyert. Biztos nagyon okos volt mindkét ember, ha ennyire nem tudták egymást legyőzni. 1927 óta egyébként női sakkvilágbajnokságot is rendeznek. Viszont a sima sakkvilágbajnokságon nem csak a férfiak vehetnek részt, ugyanúgy mehetnek nők is és férfiak is. Sok híres magyar sakkozó nő van egyébként, a leghíresebbek a polgárlányok, azaz Polgár Zsuzsa, Zsófia és Judit, akik több bajnokságot és világbajnokságot is megnyertek. Zsuzsa Guinness rekorder, legyőzte a már említett Karpovot és Kasparovot is. Már gyerekkorukban nemzetközi versenyekre jártak, mert az apjuk azt gondolta, hogy bárki zseni lehet, ezért a gyerekeit már kicsi koruktól fogva úgy nevelte, hogy majd sakkvilágbajnokok legyenek. Orosz óvodába jártak, pedig nem beszéltek oroszul, és csak ők voltak ott magyarok. Utána iskolában nem jártak, hanem otthon tanultak. Apjuk és anyjuk is tanár. Minden nap valamilyen sportedzéssel kezdték a napot, utána pedig sakkoztak. Film is készült róluk egyébként. Nem volt könnyű a polgárlányoknak, mert akkoriban még nem volt elfogadott, hogy a nők is versenyezzenek, és a férfiak nagyon dühösek lettek, amikor 10 éves lányok legyőzték őket. Kasparov például, amikor Judit, a másik lány legyőzte, lerohant a színpadról, és azt mondta, a nőknek inkább a gyerekneveléssel kellene foglalkozniuk. Amiről még szívesen beszélnék, a sakk pontozása az élőpontrendszer alapján. Ezt egy magyar születésű amerikai fizika professzor találta ki, Élő Árpád. Nem biztos, hogy el tudom mondani pontosan, mi ez, de valami olyasmi a lényege, hogy ha valaki egy erős ellenfelet győz le, az több pontot ér, ha pedig egy gyengébb ellenfelet győz le, az kevesebb pontot ér. Így akarták objektívebbé tenni a pontozást. A pontrendszer alapján a sakkozók élő pontszámot kapnak, amiből világranglista készül. Polgár Judit élőpontszáma 2675 volt, a mostaniak között már ilyen 2800-as számokat láttam. Most is kaptam pár történetet a Plain Hungarian klubtagoktól. Rafael Svájcból azt mondja, nem emlékszem, jól kitanított meg sakkozni, talán valaki a családból, de nagyon pontosan emlékszem, hogy egy kis sakkönyvvel sokat tanultam. Órákat töltöttem e könyv olvasásával,
és újra beleolvastam. Még emlékszem a képekre és a diagramokra. Ez a könyv régóta elveszett, de még mindig nagyon jól emlékszem, hogy nézett ki. Azután nagyon szerettem sakkozni, évekig sakkoztam, és végül megtanítottam a fiamnak is ezt a szép játékot. Körülbelül 2014-ig aktívan sakkoztam, és rendszeresen részt vettem sakkversenyeken. A legjobb eredményem a 3. hely volt egy versenyen 2012-ben Olaszországban. 2014 óta kevesebbet sakkozom. A fókuszom áthelyeződött egyéb hobbikra. Most már szinte soha nem versenyzem, maximum egy évben egyszer. Csak néha használok sakk appot, a chess.com-ot, ahol egy kicsit sakkozom. Amúgy ebben az appban a Magyar Sakk Egylet tagja vagyok, és Fekete Medve a felhasználó nevem. Most jöjjön egy kis anekdota. Egy kis sakkönyv volt az oka annak, hogy 2018-ban elkezdtem magyarul tanulni. Egy pár évvel előtte vettem meg azt a könyvet egy sakkversenyen itt Svájcban. Az eladó szerintem magyar, mert néhány könyv magyarul volt írva. Megvettem ezt a könyvet, mert bár egyáltalán nem értettem semmit, tudtam követni a játszmák rajzait, és ez elég volt. De valamikor azt fontolgattam, hogy vajon miért nem tanulok magyarul, hogy jobban értsem ezt a könyvet. Így kezdtem el magyarul tanulni. A Jamie az amerikai Greenwichből azt meséli, hogyan tanultál meg sakkozni? Ez jó kérdés. Azt hiszem, a magyar apám, majd a magyar nagybátyám tanított. A nagybátyám sakkmester volt Magyarországon. Milyen gyakran sakkozol? Sajnos nem sakkozok gyakran. Néha azonban a legjobb barátommal játszom, de nem gyakran. Miért fontos számodra a sakk? A sakk egy intellektuális játék, ezért szeretem. Gyerekkoromban feltaláltam egy 3D-s sakkjátékot. Szerintem sikerült volna. Paul Angliából azt mondja, 5 éves voltam, amikor elkezdtem sakkozni tanulni. A nővérem tanított meg sakkozni papírsakkfigurákkal. A nagyszüleimnél sakkoztunk. Általános iskolában, amikor 10 éves voltam, megnyertem egy sakkversenyt. Még mindig nagyon gyerekes vagyok, amikor veszítek. Nem szeretek veszíteni. Mostanában a sakk nem túl fontos nekem, csak egy alkalmi hobbim. Nagyon köszönöm a történeteket, annyira jó volt ezeket olvasni, és nem tudtam, hogy Rafael a sakkozás miatt tanult meg magyarul. Ha te is szeretnél szöveget küldeni nekem, küldd el üzenetben Instagramon, vagy a plainhungarian@gmail.com címre. Ez volt a mai rész, remélem, hogy tetszett. Én őszintén szólva nem is gondoltam volna, hogy a sakkvilága ilyen izgalmas. Bárcsak megtanítana valaki sakkozni. Bár nem hiszem, hogy sikeres lennék benne, a logika nekem nagyon nem megy sajnos. Írd meg nekem Spotify-on kommentben, hogy te tudsz-e sakkozni, kíváncsi vagyok. Ha van kedved, írj az audiómról értékelést, küld el egy magyarul tanuló barátodnak, iratkozz fel, és ne felejtsd el letölteni az átiratot a Ko-fi oldalamról. Szia!